Sziasztok, kedves gyerekek! Most ma éjszaka is hoztam nektek egy nagyon-nagyon szép esti mesét. Bújjatok be a kis ágyikótokba, húzátok rá magatokra a takarót, és hunyjátok be a kis szemeteket, és aludjatok jól, álmodjatok szépeket, és a Jóisten angyala vigyázzon rátok, és az álmaitokra. És Szabi bácsi ma is hozott nektek egy nagyon, de nagyon szép esti mesét nektek. És a mai esti mese pedig az orrszarvúról és a kengururól fog szólni. Úgyhogy hallgassátok sok szeretettel az esti mesét. Holnap volt egyszer egy kenguru és egy orrszarvú. Egyszer ugrándozott a mezőn egy nagyon-nagyon jó, szép termetű kenguru. Ahogy ugrácsolt, hirtelen megjelent nem olyan messze távolban egy nagy kifejlett orrszarvú. A kenguru azonnal megállt, mert nagyon megijedt tőle. De nem félt volna tőle, mert hamar átugrott volna rajta, mivel a kenguru hatalmasat ugrik. Mentegélt, azt mondta, hogy hát én nem félek az orrszarvútól, bár tudom, hogy nagyon nagy termetű állat, és bizony, ha feldöf, akkor nekem végem van. De persze nem ment olyan közel hozzá, hanem egy olyan tartotta a távolságot tőle. Egyszer csak az orrszarvú ránézett, és megkérdezte tőle, hogy szervusz kenguru, szervusz orrszarvú, hát te mi áradban vagy itt? Hát, gondoltam, hogy egy kicsit kijövök enni, utána meg megyek egy kicsit szundizni. Hű, de te nagyon kövér vagy. Hát igen. 3 mázsa vagyok. 3 mázsa? Hű, hát akkor te nagyon kövér vagy. Hát igen, amúgy az orrszarvúk azok mindig ilyen nagy termetű állatok. Azt mondja neki az orrszarvú, hogy te pedig nagyon csinos vagy. Ó, hát köszönöm szépen. Jó lenne, hogyha én is ilyen sovány lehetnék, mint te. Hát én nem vagyok sovány, pedig én is mellérem az 900 kilót, de én nem mondhatom magamat túl kövérnek, mert én nagyon sokat futok. Én nagyon-nagyon sokat futok egy nap. Körülbelül 10-20-30 kilométert lefutok. Hát az nagyon-nagyon sok. Hát persze, hogy sok. És tudod, ahogy ugrándozok, úgy a súly is megy el lefele. Az igen. Nem gondoltam volna azért, hogy ilyen nagy kilométereket megteszel. Hát most körülbelül 850-900 között mozoghatok, de nem hiszem, hogy vagyok annyi. És te mi áradban vagy erre? Hát én is megyek valami eledelt keresni, mivel reggel van, keresek addig ételt, jó beteszem a hast, meg mindenhogy jól lakjak, mert utána megyek én is, mire jön a nagy meleg, addigra én is megyek egy kicsit pihenni. Igen, te is fogsz menni pihenni? Persze, hogy megyek, én is megyek egy kicsikét pihenni, mert délután én nem szoktam be a nagy forróságban, délután 45 fokos meleget mond. Hát én is azért jöttem ki most reggel korán, még csak most kezd felfele jönni a nap, úgyhogy még nincs olyan meleg, meg minden is, kijöttem én is egy kicsit legelni, meg minden kicsit hűvösbe, tudod, és akkor miután már nincs ilyen nagy meleg, addig kijövök, és miután már az égnek a közepén jár a nap, akkor van a legforróbb időszak, akkor én már be vagyok bújva egy fa alá, hűsölök egészen estig, és este megint kijövök, és akkor vacsorázok. Akkor te egy nap csak 2-szer eszel? Hát igen, mert én reggel nagyon megszedem a böndőmet, tudod? Nagyon-nagyon-nagyon sokat eszek, és azt emésztem egészen délutánig, úgyhogy nekem délután nem kell ebédeljek. Nem jövök ki a nagy forró melegbe, hogy egyek, mert másképpen megsülök.
Hű, hát akkor te olyan vagy, mint én. Mondja neki a kenguru. Azt mondja neki az orrszarvú, hogy tényleg, te is csak egy nap egyszer eszel? Nem, kétszer szoktam enni. Reggel, 6 órakor felkelek, mikor már jó világos van, kijövök a rétre, mert olyankor a réten egy picit leszáll a páratartalom, és van nedvességtartalom a fűben. És akkor jól lakok én is, és akkor ebédre, mikor száraz a gaz, meg minden, én olyankor én már nem jövök ki a szabadba. Mert nagyon meleg van, megsülök abban a nagy melegbe, és olyankor én is emésztek. Lefekszek egy fa alá, a jó hűvösbe, és akkor szundítok egészen estig, és miután lement a nap, akkor szépen megint nekiindulok, és gyorsan, amíg be nem sötétedik, addig eszek. Megszedem magamat, és akkor reggelig megint nem kell egyek. Hű, ezt nem is gondoltam, hogy te is kétszer eszel egy nap. Hát pontosan. És a zsírtartalom, amikor jön a tél, akkor meddig marad rajtad a zsírtartalom? Hát én rajtam egészen tavaszig. Igen, olyan sokáig is neked? Kérdezi a kenguru az orrszarvútól. Hát azt mondja az orrszarvú, hogy nekem is egész télen kitart. Egész télen kitart, egészen tavaszig. Mire márciusban jön a jó idő, addigra a zsírtartalom már levetkőzi magát, meg minden, és olyankor már tavasszal szokta megint kibújni, hogy megint tudjak valami finomat rákcsálni. Hát akkor te is olyan vagy, mint én. Közben mehetnénk, beszélgethetnénk, hát beszélgessünk, hát nekem van időm. És mit szoktál csinálni még? Hát, járkálok ide, járkálok a családhoz. Van családod? Hát családom az nincsen, de anyukám, apukám az még van. Amúgy én még nagyon fiatal vagyok. Igen, hány éves vagy? Hát, 5 éves vagyok. 5 éves vagy, és ennyire kifejlett? Hát igen. Az orrszarvuk azok nagyon gyorsan nőnek. Az igen, és te, kenguru? Hát, nekem sincs még párom jelenleg, de nekem is van anyukám, apukám, én is van fiatal vagyok, majdnem mint te, 6 éves vagyok, én egy évvel idősebb vagyok nálad. Igen? És meddig élnek a kenguruk? Hát a kenguruk, hát körülbelül 50 évig élnek. 50 évig? Bizony. És az orrszarvúak azok meddig élnek? Hát az orrszarvúak azok olyan 15-20 évig élnek. Igen, igen. Úgyhogy nekem még van egy jó pár évem. Ha jó bírom, akkor 25 évig is elélek, de az már nagyon öreg kor számomra, és a 25 éves kort azt már nem szeretném elérni, mert akkor már megöregszek, sokat alszok, fáradékony vagyok, már nem eszek úgy, lerobban a szervezetem, úgyhogy már nem nagyon szeretném a 25 évet megélni. A 20 éves kort, ha megélem, annak már nagyon jól fogok örülni. Jaj, te, ne beszélj már ilyen csacsiságokat. Hát adja a Jóisten, hogy élj 25 évig, legalább elmondhatod azt, mikor meghalsz, hogy hát éltem jó időskort. Hát igen, csak az már időskor, öregkor, fáj itt, fáj ott, már megtámadnak nem tudok úgy már futni, megtámadnak az oroszlánok, vagy a tigrisek, vagy valami, és nem akarok egy állat által meghalni, hanem úgy szeretnék meghalni, hogy lefekszek egy fa alá, elalszok és kész. Nem szeretnék úgy meghalni, hogy érzem, hogy boncolják a testemet, vagy valami. Jaj, hát ne beszéljen butaságokat, hát biztos, hogy nem fog ilyesmi előfordulni veled. Addig gondoljál arra, hogy lehet, hogy hamarosan lesz egy feleséged, lesz egy gyönyörű szép kisfiad, vagy kislányod, és akkor nyugodtan itt szaladgálhatsz velük a mezőn, a réten, meg minden. Hát, igazságot mondasz valami jogból, de na hát én azt mondom neked, hogy bízok a Jóistenre. Neked is pont ugyanezeket a dolgokat kívánom, hogy neked is legyen egy szép családod, legyenek gyerekeid, élvezd az életet. Hát én így is élvezem az életet, mert ugrándozok ide, ugrándozok oda, megyek össze-vissza, járom a világot, úgyhogy én hála Istennek, én nagyon jól érzem magamat így. Hát örülök neki. Eljött az este, már ment lefele a nap, meg minden, vagyis most már jött felfele a nap, már kezdett meleg lenni, és elbúcsúztak egymástól a kenguru is, meg az orrszarvú is,
A kenguru mondta neki, hogy hát most már szerintem kéne volna menjünk, már nagyon sokat beszélgettünk. Szerintem menjünk most már, mert látom, hogy nagyon jön felfele az égre a nap, úgy most már érzem, hogy kezd melegebb lenni. Úgyhogy te is még egyél, hogyha van kedved, én is bekapok még egy pár falást, és megyek gyorsan egy fa alá, és akkor én is pihenek egész délutánig. És hogyha van kedved, akkor este, amikor már lement a nap, nem lesz az a nagy meleg, jössz ki vacsorázni? Na persze, hogy jövök. Na hát akkor, ha kijössz, akkor egyeztessünk, és akkor este, amikor te is kijössz, akkor én is kijövök, és akkor a mezőre, míg be nem sötétedik, addig tudunk egy kicsikét beszélgetni. Jól van, rendben, én benne vagyok. Úgyhogy mind a ketten elbúcsúztak egymástól, megszedték a hasukat jól, hogy délután nagyokat tudjanak szúdítani, és megbeszéltük, hogy este is fognak találkozni és beszélgetni. És így egy nagyon szoros barátság alakult ki közöttük, az orrszarvú és a kenguru között. És itt van a mesének a vége, fuss el véle! Nagyon szép jó éjszakát kívánok nektek, kedves gyerekek, és hogyha tetszett nektek ez a kis esti mese, akkor nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, nyomjátok be a kis csengőt, hogy mindig kapjátok értesítést a legújabb esti mesékről, és addig is aludjatok jól, álmodjatok szépeket, sziasztok!